Sziasztok, Blanka vagyok, és tudom, nagy kihagyás volt, de legközelebb nem lesz ilyen. És mai kérdezfeleket hoztam, kezdjük! Az első kérdés, hogy hányas szinten vagyok? 16. Hány lovad van? 25. Lancelot? Hát nem értem, hogy most pontosan mire céloztál ezzel a kérdéssel, hogyha az egész Star Stable-ből az a Morgan, de hogyha az én lovaim közül az alaplovam. Melyik istállóban laksz? A Steve Farmon. Mióta játszol? 1 éve. Milyen rider vagy? Lifetime. Kedvenc hely? Az egész Silverglade. Van Star Stable Online példaképed? Igen, nagyon sok van, de akire a legjobban felnézek, az Grace Riverson. Kedvenc bajnokság? Nincs kedvenc bajnokságom. Milyen gyakran játszol? Napi szinten. Ki a kedvenc Star Stable Online videósod? Hát, nem tudom, szerintem top 5 Star Stable Online barátod. Na most nem tudom megállapítani, hogy ki az első, illetve az 5., ezért nem mondom sorrendben. Greta Pingle, Lina Wolfgarden, Adrian Winterborn, Anita Quinlan és a Pixel Dancers Legacy Club többi tagja. Top 3 barát a Pixel Dancers Legacy-ban. Nos, én minden tagot ugyanúgy szeretek, szóval erre nincs jó válaszom. Van másik klub, amit szeretsz a PDL-en kívül? Nos, van jó pár, mivel a Magic Runners a klub testvérünk, őket nem szeretném mondani. Hogyha a legjobban elmondanám, hogy kit szeretek, az a Great Vampires lenne. Kivel szeretsz legjobban lógni Star Stable-ben? Hát attól függ, mit lógunk. Például én a legjobban szórakozni szeretek Greta Pingle-lel, hogyha szerepjátékozunk, az Anita Quinlan, hogyha csak játszunk, az Lina Wolfgarden, szóval attól függ. Mik, illetve ki vagy kik miatt játszol igazából a Star Stable Online-on? Nos, a barátaim meg a Pixel Dancers Legacy miatt. Hogyha ők nem lennének, már rég abba hagytam volna. Szerinted van divat a Star Stable Online-on? Hogyha a divatot a ruhákra értetted, akkor nincs. Hogyha a viselkedésre, akkor van a gonoszság. Ki a kedvenc klubtagod? Hát, jó, van pár, akit jobban szeretek, mint az átlagot, de nincs kedvenc. Ha lenne varázserőd, mire használnád? Hát, Jorvik megmentésére. Változtatnál a klubod nevén, vagy hírnevén? A nevén nem szeretnék változtatni, de a hírnevén azon igen. Mióta videózol? Pár hete. Először csak szórakozásból alapítottad a Pixel Dancers Legacy-t? Hát hasonlóan, mivel úgy képzeltem, hogy majd néhány barátommal leszünk tagok, de jobb lett. Hány érméd van? Jelenleg 17 van, és egy picit leálltam a gyűjtögetéssel. Hány évesen kezdtél el a Star Stable Online-nal játszani? Olyan 9,5 éves lettem, amikor kipróbáltam először a játékot. Szóval ez a videó ennyi is lett volna, remélem tetszett nektek, és most pedig jöjjenek a bakik. Milyen rá, és kellett írjál te is Facebookon! Ki a kedvenc Star Stable videósod? Top 5 Star Stable Online barátod. Most nem fogom sorrendben mondani, mivel nem tudom megállapítani, hogy ki az első, illetve az 5. Greta Pingle, Lina Wolfgarden, Anita Quinlan, Adrian Csillámláma Winterborn. Melyik istállóban laksz? Golden Hill, Steve Farm. Top 5 Star Stable Online barátod. Most nem fogom sorban mondani, mivel nem tudom megállapítani, hogy ki az első, illetve az 5. Greta Pingle, Adrian Winterborn, Lina Wolfgarden, Anita Quinlan. De ez még mindig 4. Mióta játszol? 1 éve. Hogy volt? De mondom, hogy ne írjál! Hány évesen kezdtél el játszani? Lenne varázserőd, mire használnád?
Hát repülnék és varázsolnék. De ez az első show témájuk! Mióta mi az? Írsz! Vagy mi? De úristen, túl közel vagyok a kamerához, így megijednek. És ilyen! Jól van, hogy te is így! Ki a kedvenc klubtagod? Én. Na jó, ez hülyeség volt.